Hello mindenkinek. Zuhognak a bombák. Ma belépünk a mávba. Nem véletlen a cím. Én kis ügyesen lefordítottam a mai címet. Megkeressük a vasutat. Tehát arccal a máv felé. Azaz csapodjuk egy kicsit a főszálat. Nem tudom milyen hosszú egyébként. De ugye az van, hogy meg kéne találni a titkos nyomot. Ami, hogyha nem tévedek túlzottan nagyot, valahol onnan indul, ahol volt a szupermutáns Tau. Sven nevezett dög. Ott lehetett megtalálni a nyomot, ami mellett így elmentünk. Akkor ugyan, amikor csináltuk a Svent, akkor felugrott, de letoltuk így magasról. Úgyhogy most azzal fogunk kezdeni, a köhögés mellett, hogy megkeressük a vasutat, illetve a vasúthoz tartozó nyomokat. Hát ez pontosan hol az Istenben volt, ezt nem tudom. Ugye elsőnek körbejárjuk itt azt a parkot, hát hogyha kiszúrom. És honnan indultak a nyomok. Ilyen vasútnyomok. Jé, van egy pár szupermutásunk. Szóval ilyen vasútnyomot kell keresni. Már hogyha kipucoltuk a parkot, már egy kicsit mint hogy túl zsúfolt lenne. Egy kis sugárzás, biztos a mizihen. Tépet jegyzet. Miféle tépet jegyzet? Hát ha van köze hozzá. Szavaszadosz Rémusz. Tépet jegyzet. Hát ennek szerintem semmi köze nincs hozzá. Mindegy. Megyünk egy pár kört, előbb-utóbb meg lesz az. Ilyen földön lévő csík, vagy mi a lófaszt kell keresni. Nem lehet olyan nehéz észrevenni. Persze leszámítva, hogy vak vagyok, süket és béna, de egyébként szerintem ez az. Igen. Bár mondjuk szerintem abba az irányba kell követni. De megyünk a piros csík után. Igen, látjátok, itt van egy ilyen szabadságnyomjelző. 4 and L. Definitely a code. Mondjuk gyanús, már a túloldalt is pont ugyanerre van a csík. El fogom baszni, úgyis elbaszom. Mala elbassza. Na, még fel is fedeztünk valamit. Közben kicsit gúltalanítjuk a környéket. Az elvileg ez jó messzire visz, ez a nyom. Mondjuk
Most így el is tűnt a picsába. Itt még megvolt. Na, szerintetek melyik irányba megy tovább a csík? Mert itt eltűnik a szemét meg a kosz alatt. Ennek lehet, hogy van köze hozzá, de lehet, hogy nincs. Ó, de van. Arra megy. Szavasz minat. Ott van, ott megy, megtaláljuk. Zakatolunk, hogy na. Zakatolunk a MÁV vonalán, meg minden. Rájöttem, ezek nem is szupermutások, hanem kalauzok. Ez még rosszabb, mintha szupermutánsok lennének. Alfa elvetemült korcs, az igaz. Kikapcsoltuk a kutyákat. Ott van, még mindig megvan. Meg a gúlok is vannak. Egyébként életemben először próbálom megtalálni a railroadot, úgyhogy úgy nézzétek. Kis buta nem vette észre. Mondd, hogy csihuhuhu. Megint eltűnt a szemét alatt a rohadék. De ott van. Pupán várjuk azt a önrobbantó öngyilkos szünkvárt. Nem volt, hogy az ilyenkor felrobban. Nem kellett volna felrobbannia. Ha one-shotoltam Steelből, azt felrobban. Minden lényeg, hogy megvan a nyom, ez fontos, ezek meg hagy lőjék a levegőt. Megöttisztelt kuta. Na de hát, ott megy bele megint a Suspense-be a sín. És ott kijön, gondolom ez az.
Bizony, bizony. Mentünk már még egyet. Ez lesz a Mala nem bassza el stream. Meglepő és mulatságos, de meg fogom találni. Hova vezet ez a fos? Anyádat! Szia kutyus! Na! Egy harap is. Na jó. Bekanyarodik. Elmegyünk a helyi nevezetesség, azaz a lovasszobornál. One R. The trail ends right at the church. Ha! Behatoltunk az objektumba. Az istenfélő gúlok összegyűltek a végzett templomába, vagy valami is. Ül. Na, akkor itt a templomba kéne megtalálni a következő valamit. Ami közelebb visz minket a máfhoz. Szerintem a pincébe lesz. Minden rendes templomba van katakomba az oltár alatt. Mint köztudomású tény. Szarok én a templom toronyra, ott az uncsi. Mondom, hogy lefelé kéne menni. Már aztán ki tudja, ha nagyon nem, még fölmehetünk a toronyba. Ja, úgyis lefele lesz, tudom már mi, hogy lefele lesz. Minden rendes játékban a templom alatt van, nem a templom fölött. Ja, tessék, már megyünk is lefele. Egy darab rágógumi, az fontos. Na, ez már kezd kazamatákra hasonlítani. Mindjárt jönnek a démonok. Milyen jelszó? Bele is rugok, ha még jelszó is fog kelleni. Majd kitalálok. A jelszó az az, hogy mala. Vagy az, hogy baseballütő. Vagy az, hogy rátok robbantom egy atombombával a kibaszott templomot, ha nem nyitjátok ki az ajtót. Így ezek lesznek a jelszavak, amiket elsőre kipróbálunk. Azt mondja, hogy jelszóban van. El akar bizonytalanítani Ados Remus. Leírom, ha odaérsz. Az is egy megoldás.
Mert biztos, hogy jó fele megyek, mert a templom alatt vagyunk, és a katakombában mobokat ölünk. Az biztos, hogy jó jel. Na tessék, szerintem megtaláltuk a valamit. Forgasd az óramutató járásával megegyezően. So that's not right. És hogy kell forgatni. Ja, hogy a betűket kell kirakni. Anyád, vagy Friddám, várjál. Ha mindjárt kitalálom, nem kell izgulni. Találd meg a vasutat. Railroad. Az lett volna az első tippem. Hol van az R betű? Nem is áll meg az R betűnél, bazd meg. Oh, so it starts with R. Most A betű. Az még A betűje látom. Nagyon jó. Ra, I betű. Ra, ill. Rail. Miért kell neki ilyen hosszúnak lennie? Road. Addig jó. Yeah. Easy. Bejutottunk, enya. Stop right there. You went through a lot of effort to arrange this meeting. But before we go any further, answer my questions. Who the hell are you? Én vagyok a Terminátor. Why don't you tell me who you are first? You wanted to see us. So that means you're playing by our rules. So, answer my question. Hát nem I vagyok followed the Freedom hemesség. Trail looking for the railroad. I'm not your enemy. If that's true, you have nothing to fear. Who told you how to Ki contact fél? us? Ja, valami doktor volt. Dr. Amari told me how to find you. Very interesting. Last question. Why are you here? Hát. Meséljük el az I egészet. tracked down and killed a courser at Green Tech Genetics. Now I need help. Breaking the code on his courser chip. És Hali Istvánko. This is not a joking matter. I didn't know we were having a party. What gives with my invitation? Oh, I see you invited the courser killer. Nice. Deacon, you're late. You're saying this intruder actually killed a courser? Single-handedly? Oh, that'd give even Gloria a run for her money. Newsflash, boss. This lady is kind of a big deal. If you're done interrogating her, you might want to show this courser murdering machine a little courtesy. Just a thought. I owe you an apology. Anyone who kills a courser is good in my book. I'm Desdemona, and I'm the leader of the railroad. Gratulálok hozzá. Akkor most elmesélhetnétek, mi a faszom az a vasú. Exactly. In a world full of suspicion, treachery, and hunters,
We're the synth's only friend. Des, we need to let her in. She's got an intact courser chip, for God's sake. That violates our security protocols. To hell Mondjátok with én that. neked olyan She killed security a protocol. courser. There's no way she's working for the Institute. We're letting you into our headquarters. You're the first outsider ever to be given this privilege. We'll discuss the details about your chip inside. Na, bejutottunk izé. Na, ne Amennyiben. Don't try anything, stranger. Ha próbálkoznák valamivel, meghalnál instant puncher. Csak mondom. Van nagyok magukra, azt hiszik, hogy nem tudnám félkézzel föltörölni velük a padlót, ha úgy oda-oda. De ez milyen jó segge van a csajnak. Na mi van? Bebugolt az ajtója, de jó. Loading a courser chip is a very delicate operation. A million things can go wrong, the least of which is losing the data. Fortunately, we have the right man for the job. Na és ki az? Hát nem mondom, hogy nem dizájnos a Kecau, de itt hullák vannak szerte szerint. Tom, our visitor here has a courser chip. Whoa! For real? Oh man, it's been ages! Right. Some ground rules. Tom can get you the code, but once he's done, we get the courser chip. Jó, áll az üzlet. It's yours. All right. Tom, make it happen. All right, little courser chip. Let's have the circuit analyzer take a crack at you. Ennek mi van a fejére szerelve amúgy? Egy porszívó? We're in. Chip accessed. Just poke the analog connectors a little. Kicsit arrébb megyek, hát ha mégiscsak fölrobban a chippel együtt. Hold it together. Memory hiccup. Here it comes. Encryption algorithms. All right. Still running. Oh man, they've added more decimals to the last cipher. This is gonna be. Come on, baby. Show me that pattern. Where is it? Wait. Don't try anything, stranger. How'd they find switchboard down? Got you, Institute bastard. I got you. Solve for this. We have any leads on the next HQ? Show me that silver. Yeah, we got it. We got the code. Na, viszont megtalált a kódot és meg nem robbant föl, úgyhogy eddig jó. Yeah, but I'm not sure our luck will hold up next time, Des. Start working on the rest of the chip. And you, I'd love to work with you more. Let me know if you're interested. But to be crystal clear, if you use that data and discover anything involving the Institute, you share it with us first. Otherwise, our relationship will be in jeopardy. Nyugi, egyszer bejutok abba a kibaszott institútba, kivasalok mindenkit. Az kurva élet. No. De beszéljünk akkor csak. Hey. If we're going to be dealing more with each other, I need to make sure that we're on the same page. You know what a synth is, right? Hogy ne tudnám, mi ez a szinte szerencsei? Yeah. I know all about them. Good. The Institute treats synths as property, as tools. Egyébként már estek a Aren't szintek synths gépek just amúgy. machines? And machines are tools. They started that way. But if it's impossible to tell a single difference between a synth and a human, they must be treated the same. Kezdünk átmenni szárnyas fejvadászba, jó Give van. them a chance at a real life. I have a question. The only question that matters. Would you risk your life for your fellow man? De végül is If that man biztos. is a synth? Hát jó kérdés. De egyébként attól It függ. depends on the circumstances. There's no middle ground with this. Would you risk death to save a synth or not? Hát nem tudom. Mert ez attól függ, ez nem ilyen Could egyszerű, you bazd meg. Elaborate. Answer with your gut on this. Your heart. If you had to put yourself in danger to save a synth, would you do it? Nem hiszem amúgy, de hazudjunk. I risk my life for people every day. Makes no difference to me if it's a human or a synth. Well said.
Someone with your skills, your beliefs. Normally we'd try and recruit you, but right now we don't have the time to train. Milyen kár, hogy hazudtam. There are, however, other valuable. Tudod ki kockáztatná az And in életét egy return, we can help porszívóért? you. See Deacon for details. You're free to go. Kivel kellett beszélni? Beszélj Deaconnal. Nem, malamama azóta is padlón van, úgyhogy nem. Beszélni kell Deaconnal, meg vissza kell menni Virgilhez, jó? Easy. Most komolyan, ki az az állat, aki egy robotért kockáztatná az életén? Jó, persze lehetnek ilyen körülmények, amik úgy hozzák, de az a körülmények miatt lesz, és nem pedig azért, mert robot. Come here again if you need to meet us. We'll know you're coming. You didn't see anything suspicious coming in, right? Na jó, nézzük meg a napszemcsis csávó milyen küldit akar adni. When you tango with the Institute, you gotta be careful when someone new gets on the dance floor. Your leader was just being cautious. Exactly. Kind of killed our chance at a friendly first impression, though. But it's all good now. I vouched for you. Nobody got shot. Still, I would consider it a close personal favor if you didn't sell us out to the Institute. Thanks. So tell me, why did you vouch for me? In our little outfit, it's my job to know things. And with everything you've done, it's clear you're capable. A dangerous enemy. And I'm betting... Nem, semmiféle hasmenés meg láz nem gyötri malamommal. Don't worry, I'll keep your secret. Egyszerűen csak azt játsza, hogy feladta az életet. És nem csinál semmit. What a waste. I'm just gonna come out and say this. The railroad needs you. Fantasztikus. You got my attention. I got a job. Too big for me, just perfect for the two of us. You help me out, we turn a few heads, and then Dez invites you into the fold. Then, if you get into a bind and need some help, your buddies in the railroad got your back. Jó, sign me up then. Perfecto. Let's meet up at the old freeway outside of Lexington. I'll fill you in once you get there. Meg menet közben azért inkább menjünk vissza és beszéljünk a chipről Virgillel, mégiscsak fontosabb egy fokkal. Mint bohóckodni valahol kint a pusztában. Jó, nem mondom, hogy Valentin nem jó fej, meg ilyesmi, de pontosan ugyanerről beszéltem egészen idáig. Nem az a lényeg, hogy szint vagy nem szint. Az egy nagyon idióta kérdés, hogy feláldoznád az életedet, hogy megmentsél egy szintet. Hát kibaszottul kurvára nem. Mint ahogy nem áldoznám fel az életemet akkor, hogyha egy embert kéne megmenteni, mert mi? Az egy más kérdés, hogyha ismered. Tudsz róla valamit. Akkor változhatnak a dolgok. De hogy lehet egy jobb párságot kérdezni, hogy feláldoznád az életet? Mert miért áldoznám föl? Hülye vagyok én? Nem. Na látod. Oh, no. Töcsém már kifelé hely. Mi akkor ne töltsétünk? Próbáljuk meg a fordított pszichológiát. Nem vált be. Na csak sikerült neki. Na, akkor először vissza kell menni. A faszom se tudja hova. Ó, hogy az a Virgil, az mutáns. Hát nem baj, gyors utazás easy.
Még úgyis keveset töltött eddig a játék, hadd töltsem még egy kicsit. Hello Virgil, megvan a code, vagy mi a kurva? Hey. Wasn't sure I'd see you again. You managed to get what you need? Már. I have the code. Suppose I shouldn't be surprised. You did get rid of Kellogg after all. Not too much of a leap to take down a courser. How'd you manage to get it decoded? Ügyesen. The railroad helped me. Oh God, those kooks. I would have expected they'd be too busy trying to liberate vending Az italautomaták felszabadításával. De jól mondja. They just have something of a reputation. You're not the only one who's been busy. I did the best I could. From memory and things I've overheard through the years. Came up with some schematics for you. Wasn't easy. These hands are ridiculous. Fine motor skills have gone to shit. Here's the symbol explanation. You need to build a device that will hijack the signal the Institute uses to teleport coursers and send you instead. You know the craziest part of the design? That classical music station. That's the carrier signal for the relay. All the data's on harmonic frequencies. You've been hearing it all along. I want to be clear that this isn't my area of expertise. I was bioscience, not engineering or advanced systems or anything. No, I'm sure it'll work. For the record, I haven't made any promises, but if you can build this device and make use of that code, you should be able to override the signal from the Institute's relay. Can you? I mean, can you build it? You have people that can help. This is a lot for one person, even you. Hát majd lesz valami. I've got it covered. Good, good. Because you've got to make it in there. For both our sakes. And don't you forget our agreement. I've helped you as best I can. If you make it in there, you find that serum. It's my only hope for ever being normal. So you find it. Now go on. Take these and get to work. You do whatever it takes. Call on whoever you know to help you. Hát, jó. Hát a polgárőrséggel könnyedén tudok beszélni. Szoros segítséget. Jó, menjünk először, akkor beszéljünk a gyökerekkel. Ha úgyis én vagyok a tábornok, nem? Hát akkor meg easy. Here's the thing. A sort of note, I guess. Sponsor here in Diamond City. Na, legalább még a HP-t is föl tudjuk ingyen tölteni. Swatters. Own a piece of Diamond City history. And then Na, hát gondolom a... people to death with it. Még erre kell beszélni, a fasi tudja, hogy hívják a... Ja, jól tippeltem. Hello, Preston. What do you need, General? Hát, most össze fogod szarni magad, olyat mondok. I have plans here to build a signal interceptor that can get me inside the Institute. The Institute? Why in the world would you want to mess around with them? They kidnapped my baby. Damn. That's some bad business. Even for them. We'll give you whatever help we can.
Don't worry about that. Now, assuming you could build this thing, what exactly does it do? Hát teleportál. The Institute uses teleportation to get in and out. This machine can hijack their signal and send me instead. Teleportation? For real? Wow. That would explain a lot about how the Institute manages to operate. If anyone can make heads or tails of those plans, it'd be Sturgis. I haven't found anything yet that he couldn't build or fix. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause. Ja, jó. Na, akkor beszéljünk a ezermesterrel. Nem is rossz tipp amúgy. Preston thought you might be able to figure out these plans for me. Sure thing. Let's see what you've got. Do you think you can build this? Wow. What a mess. Looks like, encrypted RF transmissions. Okay, so that gets routed through... What the hell? Teleportation. This is some pretty crazy shit. You sure it's for real? Ja, valahogy. It's real. I got it from an ex-Institute scientist. Seriously? I didn't know you could be an ex-Institute anything and still be breathing. Anyway, the eggheads never think about the nuts and bolts of actually making something work. But, looks like it's all here. Yeah, I'm gonna need some time to study this thing. The handwriting's pretty hard to make out. But, you can get started on what he calls a stabilized reflector platform. Man. It'll need some pretty high-grade metals, but it's basically not that different than the lining of a jet engine or something like that. Can you give me a list of what I'll need to build this platform? Yeah, sure. Here's a list of what you'll need for the first piece. I'm pretty sure we've got all that at Sanctuary, if you want to build it there. While you're working on that, I'll get busy figuring out how to actually build the rest of this thing. Keep in mind, I can already see this is going to take a crazy amount of juice. Like if you had a spare nuclear reactor handy, we could probably use it. Ja, And it's farsebben going to be big. So find a nice open building site with lots of power available. Hát jó. Ott egy üres plac, itt építjük meg, azt csak. Mert mely, nem? Építsd meg a Prism platformot. Hát van hozzá minden. Jó, hát. Csörömp. Prism platform, bevezetjük az áramot. Csinálunk neki külön generátort. Akkor már egy ilyen jó nagyot. Nem látom hova raknál le. Még. Ja, hogy nem értek hozzá. Mindegy, akkor jó lesz ilyen közepes is. Na? Semmi? Ez mi? Hogy raktam le kettőt, már nem azért az 5 fillérén? Hát ezt nem lehet beledugni. Ez problém, miért nem? Olyan villanyoszlop.
De akkor se hagyja beledugni. Kurva anyját. Na mindegy, egyelőre van egy ilyen izénk. Ez jó, nem? Tényleg adjuk már el a szemetet. Hey, Carla. Hey there. Trading? Let's see what you have. Always happy. No, megépítettem a... Mi van itt? Figyelj már, micsoda összegyűlés van itt. How's it going? Did you find a good spot to build your signal interceptor? Hogyne. Yeah, ready to build the rest of it. Good. I think I got a handle on this crazy contraption. At least as much as I can tell. Until we actually try to build it, here's a list of 3 things that may be harder to find. I think I'll be able to pull together everything else we're gonna need. I'll meet you over at the building site and see if we can actually make this thing work. Konzol elfogó. Thanks, Sturgis. I'll get right on this. Good deal. One thing to keep in mind while you're building this, it all needs to be wired together so all the pieces can talk to each other. I'll see you over at the building site. Good luck. Moo. Na, kell nekünk egy konzol, hát ez biztos kelleni fog, azt lerakjuk ide. Aztán kell egy elfogó, azt lerakjuk mit tudom én, ide. Aztán egy nem tudom mi is kell. És ezt mind be kéne kötni árammal. Okay. Kell még egy pár generátor, az kurva élet. Ez addig 10. 15. 20. 25. Meg 30, meg csak elég. Várj, össze kéne csomózni. Westcraft abba póznába, bazd. Na. Jó, akkor ezt átrakjuk. Na jó.
Meg a konzolt is be kell. Na hát papíron minden kapja a kakaót. Megléptünk egy szintet csak építkezésből, az jó. Tam van, püstit csak. Na és akkor most mit kell csinálni? Lásd el árammal. Hát el van látva árammal, ne idegesítsél. De ezt nem tudom összekötni. Ennél jobban. Hát még mit kössük össze? Össze van kötve. Ezt meg nem lehet. Kevés a generátor. Ha építsünk még egy generátort. Oda. Nyuszi, küldi a lovettát, figyeld már, közcsé. A nyúl legyen veletek. Na, beiktatunk plusz egy generátort hátra. Még mindig nem jó. Na most már bakkeren. Szavasz nyúl. Még mindig kevés craft. Hova építünk még vagy két generátort, ezen nem újom. Annyi generátor van baznak, hogy megőrülsz. Mindig nem jó neki valamiért, de hogy miért? Valaki jöjjön rá, hogy mit basztam el. Ez áram alatt van, az kurva jó. Szép zölden jelöli, hogy áram alatt van. 15, 20, 30 vagy 40 áram van, sőt 45 áram van bazdmeg, mindenre elég. Mit kell egymásba rakni a kettőt? Ezt... ja. Hát miért nem ezt mondtad, hogy egymásba kell rakni a kettőt? Na, nagyon jó. A végén még beüzemeljük, anélkül, hogy felrobbantanánk magunkat. Sturgis. Everything looks good on my end. You ready to see if this thing actually works? Hát nem kéne először tesztelnem, hogy ez egy jó kérdés. I wish we could, but we've only got the one frequency code. There's no way to test it without actually jacking Jó, nem into the fogjuk institute signal. tesztelni. Már minek? And as soon as we do that, we've used our one and only chance. As soon as the institute figures out what we did, and I gotta believe those brainiacs won't be caught napping twice. That code we've got is useless. Jó, akkor megcsináljuk elsőre. Let's do this. You sure? Okay. Your part is simple. Just step onto the platform. I'll start scanning for an institute signal to lock onto. Then,
I fire her up and we see én leszek a kísérleti nyúl, figyeld. Pedig erre egy rendes nyulat kéne használni, akit rárakunk a platformra. Ráadjuk a kakaót és megnézzük, hogy mi történik. Ehelyett én leszek a kísérleti nyuszi. Szavasz, Krisz. Okay, hold real still. Ja, állj nyugodtan. By the way, I figured this was a golden opportunity to find out as much as we can about the Institute, what they're up to. Nem tudom, mennyi van, Nyuszi. This holotape's all set with a program that will scan their network and download anything it finds. Meg olyan nagy terveim sincsenek. Yeah, we better hurry. Don't worry about that tubing wiggling around. Úgyhogy Isten igazániból ötleteket szívesen fogadok. Okay. Scanning for the Institute signal. Tracking RF. And got it. Hold on to your butt. Bár ha sikerül behatolni az Institute-ba, és hülyére verni baseball ütővel mindenkit, hogy hol a kölök, akkor lehet, hogy már nincs is olyan sok hátra, fasat tudja. És amúgy meg bejutottunk a valahova. Úgyhogy... Ki tudja, lehet, hogy nincs is sok hátra. Számítógép terminál. Aha, rájöttek, hogy eltérítették, nagyon jó. Hát... Megnyomtuk a vészvezető relé gombot, az biztos jó volt. Azt mondja, hogy itt nem bántanak. Én akarom őket bántani, nem fordítva. Erre a célra hoztuk ezt a jó kis baseball ütőt. Ezzel tudja, hogy valamit csinálni kéne, csak nem tudom, hogy mit. Helyezd be a hálózati szkenner halószalagot az intézettel, és ezt hogy? Á. Ez a hálózati szkenner az, nem? Nagyszerű. Hát most nem tudom pontosan mit csináltunk, de biztos jó volt. Na jó, nézzünk szét. Hello. Ottya. Ottya, ottya. You're quite resourceful. Useless. I am known as Father. The Institute is under my guidance. I know why you're here. I'd like to discuss things with you face to face. Please, step into the elevator. Hát... ha már eljöttünk idáig... Az a bajom, és nekik lesz a helyzetű előnyük, mert én benne vagyok egy ilyen... Ilyen befőttes üvegben. Welcome to the Institute. This is the reality of the Institute. This place, these people, the work we do. For over 100 years, we've dedicated ourselves to humanity's survival. Nem néz ki rosszul amúgy. Research, countless experiments and trials, a shared vision of how science can help shape the future. It has never been easy.
And our actions are often misinterpreted by ththose above ground. Végén még kiderül, hogy átállok Show hozzájuk. them what we've accomplished. But for now, we must remain underground. There's too much at stake here to risk it all. As you've seen, things above are unstable. I'd like to talk to you about what we can do for everyone. Kezd azzal, hogy miért öltétek meg a férjemet. You are here for a specific, very personal reason. Ja, és hogy miért raboltátok el a gyerekünket. Kezdjük ezzel a magyarázatot. Lehet, hogy megvan a kölök. Sean? Huh? Yes, I'm Sean. Wow. Sean? Oh my god. It's really you. Who are you? Sean, it's me. I'm your mom. Lehet, hogy le kéne menni a What's sisakot. going on? What's happening? Sean, are you okay? You're not hurt, are you? What's going on? Father? Father! Megölöm őket. Shh. It'll be okay, Sean. Mommy's here now. I don't know you. Go away. Father! Father, help me! Hát mondjuk, igen. Who is Father? Where is he? Father? Father, help me! She's trying to take me! Father? Father, help Nem me! ment valami jó. Sean. S923, recall code Cirrus. Fascinating, but disappointing. The child's responses were not at all what I anticipated. He's a prototype, you understand. We're only just now beginning to explore the effects of extreme emotional stimuli. De ezek robotot csináltak belőle, vagy mi a kurva anyja. I recognize that you are emotional, and that your journey here has been fraught with challenges. Let's start. Na, most kéne pofán kúrni a baseball ütővel. I could kill you. Right here. Right now. Yes. Yes, you could. And I would be powerless to stop you. I want answers, asshole. Now! Under the circumstances, I will forgive your vulgarity, but I need you to realize that this situation is far more complicated than you could have imagined. You have traveled very far, and suffered a great deal to find your son. Ez egy robot, nem a fiam, Your tenacity and világos. dedication have been Hol van az it's good to eredeti? finally meet you. After all this time, it's me. I am Sean. I am your son. How is that even possible? I know this is a lot to take in. In the Na vault, mondjuk eltelhetett you annyi had év. no concept of the passage of time. You were released from your pod and went searching for the son you'd lost. But then you learned that your son was no longer an infant, but a 10-year-old boy. You believed that 10 years had passed. Is it really so hard to accept that it was not 10, but 60 years? That is the reality. Here I am, raised by the Institute, and now its leader. De mi a faszért? Why take a child? Minek kellett nekik egy gyerek? Why take you? Ah, now that's the question, isn't it? Why me? At that time, the year 2227, the Institute had made great strides in synth production. But it was never enough. Scientific curiosity and the goal of perfection drove them ever onward. What they wanted was the perfect machine.
So they followed the best example thus far. The human being. Walking, talking, fully articulate, capable of anything. So the weird science experiments needed specimens. That's why they took you? In a manner of speaking. Yes. The Institute endeavored to create synthetic organics. The most logical starting point, of course, was human DNA. Plenty of that was available, of course. But it had all become corrupted. In this wasteland, radiation affected everyone. Even in their attempts to shield themselves from the world above, members of the Institute had been exposed. Another source was necessary. But then the Institute found me, after discovering records from Vault 111. An infant, frozen in time, protected from the radiation-induced mutations that had crept into every other human cell in the Commonwealth. I was exactly what they needed. And so it was my DNA that became the basis of the synthetic organics used to create every human-like synth. I am their father. Through science, we are family. The synths, me, and you. És miért nem szóltál? Ez egy jó kérdés. And you've been down here the whole time? I have. Yes. I know you must have questions. Please. Anything I can do to help you understand. So, you're in charge of the Institute? I am the acting director, yes. I spent decades working to reach this point. It's a responsibility I take very seriously. The Institute. It's important. It really is humanity's best hope for the future. No De matter most what nyilvánból mi az Institute-nak a célja? Jó robotokat gyártanak, és akkor mi van? They're scared of you, Sean. Scared of the Institute. People are always frightened by what they don't understand. Ultimately, the Commonwealth has nothing to fear from us. Whatever you've seen or heard, I know I can convince you of that. Just give me time. What else can I say to ease your mind? Krisz, nem nagyon követted a sztorit, mi? De tényleg, és ez nem gond, hogy kinyírták ez a pár? He never got to see you Az én nem grow up. mond, de... Yes. What happened to him was... I've gone over the records of the incident, of course. It seems what happened to him was an unfortunate... Halála egy sajnálatos módon bekövetkezett járulékos For many years, veszteség I volt. never questioned who my parents were. I accepted my situation. Ennek kimosták az agyát, miközben fölnevelték. With old age comes regret. And asking what if more often. But... Na hát megtaláltuk a fiunkat, ő az alig 60 éves. I have a chance to begin again. What else can I say to ease your Nem, mind? olyat úgyse tudsz mondani, amivel megnyugtatnál, úgyhogy... I think I've heard enough for now. Very well. The Institute is on the verge of some important breakthroughs. Your presence would be appreciated as we approach them. I've been a part of something amazing here. I've helped to build a life for myself and the people of the Institute. And now, after all these years, you have an opportunity to help with that. Hát nem pont ez az, amit akartam, az biztos. Isn't that what you want? You want me to stay here in the Institute? Yes, that is what I propose. Is it so hard to imagine? The Institute can provide a better life than anything above ground. You've been in the Commonwealth. You've seen what it's like. I assure you that you are better off with us. Hát... Na szerintetek mit csináljunk?
Nem maradhatunk gonosz institúdosként. Nem, semmit nem tudok róluk, az a baj. Hát maradjunk, hanem nem. I don't know what to do. I realize that. It's why I'm trying to help you. I hope that you can see that rationally. The Institute is the only thing nem left biztos az, hogy ez az egyetlen egy, amihez érdemes tartani. I simply ask that you give the Institute, me, a chance. A chance to show you what I've been telling you. We really do have humanity's best interests at heart. Will you take that chance? Are you sure you want this? Yes, I am. It would benefit us both to work together. Hát adjunk neki egy esélyt. Ha nem tetszik, még mindig elővehetjük a baseball ütőt. All right. Thank you. The Institute is now your home as much as it is mine. Please take some time, get to know it. Meet the people you'll be working with. You'll want to introduce yourself to the division heads. Dr. Fillmore in facilities, Dr. Ayo in SRB, Dr. Holdren in bioscience, and finally Dr. Lee in advanced systems. They've all been notified of your arrival, of course. Meet them, and then we'll discuss what comes next. Jó, találkozzunk az osztályvezetőkkel. Mint valami multicéges idióta. Az akkor is ebből meg robotot csináltak, bazd. Nem mindegy. És hol van ez a híres vezetőségi tanács? Elbújtak valahol. Én nem tudok róluk semmit, az a baj, hogy eddig, amit hallottunk az Institute-ról, az eléggé negatív dolog volt. De az tény, hogy nem rossz a kettő, amit építettek, meg technológiailag ők a legfejlettebbek így ránézésre. Just need to tighten up this primary drive servo. That's the third primary drive breakdown this month. As far as I'm concerned, It's the an phase out honor on to these have older you here, models ma'am. can't come soon enough. Oh, I don't know. Most of them have lasted long past their projected lifespans. If you ask me, they were built pretty well. I can't... Doctor? There we go. They weren't All kidding. set. You Unit, really you are can here. return to duty. Well, all right. I'm Allie Fillmore. You can think of me as the Institute's chief engineer. When Father told us about you, I could hardly believe it. You've been through so much, I think most people would have just given up. If you don't mind my asking, Nem vagyok az a what was it feladós that kept típus. you going all that time? I just wanted to find my son and keep him safe. Now that you've found him, I hope you're proud of the great man he Hát grew up még to arra be. nem vagyok biztos, hogy büszke I'll vagyok give you rá, a de... quick rundown of the facilities division, and then I'll answer any questions you might have afterward. As you might guess, we keep the Institute's mechanical and electrical systems running smoothly. We maintain and upgrade all of the systems that make it possible to live and work in a place like this. There's a lot of machinery behind these walls that recycles the air and water and provides power to the laboratories and quarters. The work we do Gyakorlatilag csináltak egy may not be as vaultot. exciting as some of the other departments, but it's at least as important. So, now that you're here and you've spoken to Father, does that mean you're on board? Hát az azt jelenti, hogy egyelőre fogalmam. I'm not on board with anything. No? And yet here you are, poking around. One might find that suspicious. If you're not planning on staying, I'd recommend keeping your hands to yourself. Wouldn't want to give the impression you're up to something. And consider having another talk with Sean. He really is anxious to have you with us. If there's anything else you'd like to know about the facilities division, I'm happy to discuss it. Szorog a felszerelésre. Who built this place originally? Has it been here long? The construction of the Institute is the work of generations of scientists. The original survivors of the war, our progenitors, took refuge in the basement of the old Commonwealth Institute of Technology. Over time, their sons and daughters dug deeper into the earth and built increasingly sophisticated Föltalálták habitats a and lapátot és laboratories. ástak le It's a vele, process jó. that's still going on today. Even now, we're digging out tunnels for new facilities and infrastructure.
Just think what this place will look like 100 years from now. I hope I'm there to see it. Hát nem, de hát nem vagyunk bejebb, engem ilyen apróságok. As the Institute's requisition vendor, I can provide supplies for your Nem missions mit on the árulna. surface. How may I assist you? I've got a few minutes to browse. 3 szint jobb kar. Jó, hát ezek nélkül túléljük. Szóval engem inkább olyan dolgok érdekelnének, hogy minek csinálnak ilyen robotokat, miért paráztatják az embereket. Szóval engem inkább ilyen dolgok érdekelnének. Well, you can tell him that I intend to speak to Father about these unannounced security sweeps of yours. Ransacking my quarters in the middle of the night is totally unacceptable. I'll pass along your message, Doctor. See that you do. Welcome to the Institute, ma'am. People on the surface have got it pretty bad. Makes me thankful for being down here. Pardon me, ma'am. To knock some heads together. Now? They're dragging their feet on the You're targeting here. package up. Glad you made it. Maybe I should take some courses with me. You know, send a message. Everyone's excited about the new Please synth don't. project. There's enough friction as it is between us Hey, Doc. and pretty much all So, the other departments. Here you are. Justin A.O., Acting Director of the Synth Retention Bureau. I'll be upfront with you. We're going to be keeping a close eye on you for the near future. Despite your relation to Father, you're a bit of an unknown quantity. I'm sure you understand. There won't be any issues, will there? No problems here. Good to hear. Now, Father has asked that I provide you with a brief overview of the Synth Retention Bureau. Our primary responsibility is the recovery of escaped synths that are hiding among the human population on the surface. Why would synths want to escape? Synths do not want. They might look like human beings, but they're machines. As to why they're escaping? That matter is currently under investigation. Our main instrument is the Courser, a third-generation synth assigned to operate on the surface. Coursers hunt down and reclaim synths that have escaped the Institute. Kivéve, ha valaki baseballütővel szétveri. Trained in combat, infiltration, and tracking. In a word, our Coursers are relentless. But I gather you know all this, since you've encountered one already. In fact, I'd very much like to know how you defeated it. Szavaz, Bence. I'm no stranger to combat. Even so, a Courser should be more than a match for any single combatant. I suppose I'll have to ask robotics to perform detailed diagnostics on the entire production run. As if we don't have enough problems. Now, unless you need something else, I'll get back to work. I'd like to know more about the synth reclamation process. Fine. Once a Courser has located a rogue synth, it uses that synth's recall code to wipe its memories and render it inert. We then begin the delicate process of restoring the neural pathways to their original configuration. In those cases where the procedure is successful, the synth returns to duty with no memory of its time on the surface. All too often, we're unable to repair the damage and are forced to dispose of the unit entirely. Hi there. Hát, nem túl barátságos. Így törlik a szinteket a picsába. Erről például jó lenne lebeszélni őket. Nem tetszik nekem ez az institút.
No visible reaction to the K-14 compound. We'll start the next trial. Na de adjunk még nekik esélyt. She's been at it for over 2 hours. What is she even testing? Nothing. At this point, she's just doing it for fun. Szevasz, Pipsy. Excuse me, Doctor? Ah, it's you. You're here then. Yes, I know who you are. We all do. While I'm sure Father is very happy that you're here, I do hope it doesn't interrupt our work. What is it you're working on? Advanced systems, special projects. You've seen the boy, Synth, already. We've been hard at work on him for quite a while now. Oh, before I forget, let me see that Pip-Boy of yours. I've been told to install a Courser chip in it for you. Father's orders. You're to be given full access, with the ability to relay in and out of the Institute at will. Thank you. I'm sure that will come in handy. Given that the relay is the only way to access the Institute, handy is something of an understatement. In case the significance is lost on you, you'll be the only one here with that kind of access. If nothing else, it should demonstrate the amount of trust Father has placed in you. Now, unless there's something else, I really do need to get back to work. I'd like a progress report on your division, if you don't mind. Taking your new appointment in stride, I see. Very well. We've shifted resources off of other projects, like the child synth, to focus on Phase 3. I'm hoping that the above-ground efforts are successful. I understand those depend heavily on you. Igen, volt valami hírem. Éppen a kedvéért próbálok megbarátkozni az incidens idiótákkal. De valahogy úgy feláll a hátamon a szőr tőlük. Nem tudnám megmondani pontosan, hogy miért, de hogy úgy nem tudom. Nem belső megérzés, hogy ezek gyökerek. Liam's been trying to teach me robotics. Not yet. I've been reviewing Father's plans to expand our operations at Warwick. He's eager to get that going. So I've had to... I wonder how the Warwick family is doing. So good to have you here. Young mire jöttél rá? Remarkable that my child waits to find the work we're doing there, don't you think? It's truly amazing. Like what? I was just about to explain that. As the name implies, the Bioscience Division specializes in... De már megvan a gyerek, és még nincs vége. Genetics and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of flora. Bár a gyerek az nem a legjobb szó rá. We've even started to explore the idea of synthetic animal life. You probably saw the gorillas. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless. The gorillas are synths too? They are indeed. Judging by your reaction, we've done a good job making them seem lifelike. The initiative is still in its early stages, but the prospects are very exciting. I'm sure I've taken up enough of your time as it is. But I have to ask, have you decided whether you'll join us? I'm an outsider. Would there even be a place for me here? Even if science isn't your passion, there are plenty of ways to contribute. Our projects sometimes require an agent who can work on the surface to observe and gather information. From what I've heard, you are both fearless and resourceful. I think you'd be ideal for Fölnőtt, leélt 60 évet, ő lett az Institute vezetője. Or if you prefer, I'd be happy to answer any questions you have. Ilyesmi. I'm good for now. Thanks. Take care then.
Please resist any Ez már mindig nem tudom, hogy mit kezdjünk a szituval. Dr. Watson doesn't think I'm Institute material. Azt már mindig nem tudom, hogy mit kezdjünk a szituval. Remember to keep unnecessary power consumption to a minimum. Don't recharge unless your primary levels are below 2%. Also, if you haven't patched your navigation software. Isten igazándiból én azt mondanám, hogy álljunk be hozzájuk, adjunk nekik egy esélyt. Nem tűnik ezen borzasztónak, csak valahogy borsódzik a hátam közepe tőlük. Amit így nem nagyon tudnák megmagyarázni. De valahogy olyan érzésem van, hogy nem ők a jó fiúk. Now that you've had a chance to see the Institute firsthand, what do you think? You've got technology here that I never dreamed possible. It's amazing. I'm glad you can appreciate what we've accomplished. None of it has been easy. Ultimately, all our knowledge and resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by our motto: mankind, redefined. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks. As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos. If the synths are intelligent and self-aware, then they have a right to free will. However closely they may approximate human behavior, they are still our creations. When you see what I have to show you, I think you'll agree that we know what is best for our synths. A rogue synth has taken over the Raider gang at Libertalia. His memories have been erased, and his identity altered. He believes he's a man De egyáltalán miért kéne az emberiséget szintekkel ráértesíteni? Ha már itt tartunk. Tök jó, hogy robotokat építenek, de minek? I'd like you to join him and reclaim that synth. We'll bring that synth home. That would be best for everyone. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives. Hát maradjunk annyiba, hogy addig nem rugom szét a seggüket, meg dolgozok nekik, amíg nem csinálnak semmi olyat, ami kiveri a biztosítékot. Most meg simán eltévedtem. Innen nem lehet gyors utazni. Egyáltalán hol van Dunk helyre? Hol van a térképen az Institute? Rajta sincs a térképen, akkor hogy fogok visszamenni? Remember to conserve power at every opportunity. You are authorized to access my stock of supplies. Your presence here is a great gift, not just to Father, but to all of us. Azt hiszem lifttel jöttünk. Hát hogy ne fedeztem volna föl, hát itt vagyok.
Igazándiból a kérdés az lenne, hogy a faszomba jutok ki innen. De azt hiszem így. Tippre. De aztán ki a fasz tudja, mert nem nagyon. Nem nagyon akar ez a kijutás összejönni. Nem tudok gyors utazni. Tudnák gyors utazni, akkor nem lenne nehéz. Na, szerintem most így kijutunk. Malamabában semmilyen újság nincsen, változatlan. De lassan számol. Relay online and engaging. Kijutunk. Kukucs. Hát nem otthon vagyunk, hanem valahol máshol. Na jó, hát menjünk el a rakpartra. Csináljuk meg legalább egy küldit a gyökereknek. Barátságosak, vagy én nem... Mi ez, egy tank? Nem, mégsem barátságosak. Hát ők akarták. De ez egy tank, bazd. Nem, lövöldözünk, mert az fájni fog neked. Na, szóval milyen fasz a kis tankot összeraktak a gyökeren? Ezt el kéne kötni, kár, hogy nem lát. Így mennénk valahogy. Na várj itt. Balra. Az mi? Ja, madár. No, ezek brotherhoodosak. Hello, srácok. This area is under our protection. No time to waste when there's work to be done. You haven't lived until you've tipped a Brahmin with a vertibird. Now that's a challenge. When I get off duty,
That Salisbury steak is mine. Jó, ott van a nagy Zeppelin. Ott van a baszott nagy Zeppelin. Hello, Kutyili. Chilling. Túl sok lőszerük van, azt össze-vissza lövöldöznek. Az mondjuk elég laza, hogy ilyen messziről verem őket össze. Adok én neked gyengeit. Ezzel így nehéz lesz beszélni. Hey, állj már meg egy pillanatra. Nem nagyon akar megállni. Ha csak egyet rámersz lejönne a Worthy Beardre, úgy tarkon baszlak lapáttal, hogy megdög lesz. Az várj. Anyád. Hát nem lett könnyebb a szitu. Megölni nem lehet. Ajjaj. Hát az így elég szar. Nem tudok vele beszélni, meg kombatban van. Fantasztikus.
Na, most már befejezted? Lezuhant. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, ma'am. Designation X688. I've already neutralized the perimeter guard. Just give the word, and we can start the assault on the main flotilla. What do we know about this synth, Gabriel? Designation B592 is holed up in the shack on top of the upended cargo ship. He's probably got his best fighters with him, so we should plan on heavy resistance. So, are you ready to go in? All right, let's go. Right behind you, ma'am. Ma ez a szumma. Nagyon fogynak a Brotherhoodnak a Word birdjeik. Egyfolytában lezuhanított egy-kettő. Nem tudom mennyi van nekik raktáron, de fogynak. Ezzel a sebességgel fogynak, akkor az nem sokáig lesz elég. Na, amikor le kell kapcsolni egy szintet, az menni fog. Nem fogok tudni kimászni, geci. Na jó, ez csak sikerül. Hogy az Isten... Ja, bazd meg! Faszért kell nekem egyfolytában beleesni a nyomorult vízbe, de most komolyan.
De most már van range az ütésnek, nem mondhatom. Nagyon jó tett neki az a perk. Teleportálj át. Kár. Bazd meg, azért itt rendesen rendet raktak. De hát, hogy a tökönben megyünk oda át. Például így. Nagyon meg lebaszott egyet. Nem tudom mi volt, de fájt. Szerintetek az mit baszott hozzánk? Biztos nem virágot. Na jó, nyomjuk föl magunkat maxra. Az nem árthat. Aztán ugyanúgy átúszunk. Aztán valahogy ki kéne innen mászni. Addig jó. Thought I heard something new. Hello. I'm all ready. Who is that?
Hű, már ennél van az atombomba vető. De már nem fogja használni. There's someone else here. Disappearing, Arccal! Guess it was nothing. Engaging target. Didn't even break the sweat. Capitano Cabina. Hold up a moment, ma'am. There's something important I need to tell you. What is it? I'm going to give you B592's reset code. If he hears the code phrase, it'll reset his cognitive processes and make him docile. You'll need to say B592 initialize factory reset, followed by the authorization code Gamma 71 Epsilon. Once he's shut down, I can transport him safely back to the Institute. Good. I'd like to avoid any unnecessary violence. Well, he might not be alone up there. Violence might be inevitable. That's all, ma'am. Ready when you are. Hát nyomjuk neki. Bingo. Yes. Fölfelé kéne menni? Jó, hát biztos. Akkor menjünk fölfele. Well done. By your gear, I'm gonna guess you two are agents of the like me. So, made it to the top. Is the Institute so desperate for resources and it's stealing plunder from honest, hard-working Commonwealth gangs? B592 initialize factory reset. Authorization Gamma 71 Epsilon. Gabriel, can you hear me? Ezt lekapcsoltuk. A többiek már mehetnek a kukába. Nice work. I'll take the synth back. This is X688. Ready to relay with reclaimed synth B592. Ja, csak így elteleportált, mert ő kemény. Jó van. Gotta find the terminal. Na jó, hát szerintem takarodjunk akkor vissza mi is.
És azt tudja valaki, hogy hogy kell visszamenni? Vajon így? Mondjuk úgy, hogy így. So much research, so little time. I wish you could have known Father as we have. Welcome. Do you require additional supplies? Let's see what you got. És akkor most tulajdonképpen miről fog szólni a játék? Nekik fogunk questelni. I'm glad to see you return safely. I know the task was difficult, but I needed you to see firsthand how dangerous a road. Jó, de minek csinálunk szinteket? Gabriel and his gang were sick bastards, hanging their victims up like trophies. I'm just glad it's over. While we can do nothing for Gabriel's victims, we can at least take comfort in the knowledge that the threat has been removed. But enough about that. The task is done, and you've returned our synth safely to us. I couldn't have hoped for a better outcome. Well done. While you were away, I had quarters prepared for you. You'll find all the basic necessities, as well as a generous stock of arms and equipment. Go and have a look. I think you'll be quite pleased. Na, hát kaptunk saját kecaut. Azzal nem fog levenni a lábamról, az kurva élet. De azért nézzük meg. Hello. Sir, we've had another situation. A code red. What? This is the third time in 2 weeks. This is unacceptable. How could this happen? We think there was a system glitch. We're looking into it. Hát az elég tömegszállás, már nem azért. In the meantime, tell the others to be on high alert. I want more patrols and more rounds. Right away, sir. If you see anything even remotely suspicious, report it immediately. Your quarters are just inside, man. Cannot happen again. Got it? Yes, sir. Understood. When you're finished here, ma'am, Father wants to see you. Jó, ez már annyira nem is rossz egyébként. Intézeti blues. Jó, most szedjük le a radot. Aludjunk rá egyet. Kicsit levegőtlen, de hát olyan rossz az. Jó, ezzel biztos nem vesz a lábamról ezzel a gagyi kéglivel. Just as you gave life to Father, he gave life to many of us. From what I hear, that rogue synth at Libertalia was a real menace.
that it's back where it belongs. Erre lifttel kell menni? Nem hiszem. Sounds like those raiders at Libertalia were quite a handful. Hello, Mother. Tell me, what would you do when someone has Na, mit loptak el meg? That's a loaded question. What's been stolen from you? Institute property is not often taken from us. We cannot react lightly when it happens. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. And they no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs. They mean well. They're only doing what they think is right. You dealt with Libertalia. That's the result of their selfish, short-sighted plan. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths, and need to reacquire them before the Railroad can hide them. Where are the synths located? A small settlement at the old Bunker Hill monument. But it's important that we act on this soon, before the Railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate. Lassan muszáj lesz mindenkivel. Hey, I'll act quickly. You can count on me. You'll have a contact waiting for you just outside Bunker Hill. Good luck. Muszáj lesz előbb-utóbb mindenkivel konfrontálódni az Institute-on kívül. És ráadásul még mindig abszolút nem értek egyet a dolgaikkal. Csak így vágom magamon ott a fát. Reménykedek, hogy majd lesz valami. Hát nem tudom. Hello. Már most amíg ilyen fosztogatókat kell verni, addig az még nem kunst. Már azokat szívesen. De lehet, hogy itt rá kell kötni a mávra. Mondjuk azt is túlélem, de hogy a Brotherhoodra is. Meglátjuk.
X4. I've been waiting for you. So, what's our situation? I assume you've been briefed? Our targets are inside. 4 synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The mission's parameters just changed. We're going shooting. Requesting backup relay now. Hát csak egy picit. Ilyenkor én már hulla vagyok. Pont azon gondolkodtam, hogy le kéne feküdni. Az a baj, hogy hiába megy a darálás a képernyőn, semmi semmi lényegi dolog nincsen.
Ráadásul így, hogy most az Institute-nak dolgozok, így még a... Így még magammal se értek egyet. Hogy mit csinálunk. Jesszus, atya úristen. De legalább level 30. Azt magyarázza nekem valaki, hogy oda, hogy a faszomban megyünk föl. A koponya egyébként azt szeretne lenni, hogy túl magas szintű. Hát, minden esetre szétvertik, ami ránk támadt, azt mindent. Here they are. God, it's a Corsair. Oh no. Issue the reset codes and we'll relay back to the Institute. Time is critical. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. F633. Initiate reset. Authorization code Delta 62 Arcus. All right, Synth. Please. C322. Initiate reset. Authorization code Gamma 49 Typhoon. No sudden moves. Please, no. Y915. Initiate reset. Authorization code Beta 77 Tempest. You there, Synth. Come on, please. Just don't. B257. Initiate reset. Authorization code Theta 93 Stratus. That's all of them. Objective complete.
Return to the town. Make sure all hostiles have been. Hát nem érzem magam jobban tőle, az biztos. Report to father upon your return and good work. Technikailag elvégeztetik velem a piszkos munkát, amit nem is szívesen csinálok. Jó, hát menjünk vissza. Nem tudom, semmi. Mi lenne a véleményem a robotokról? Ezt kérdezd meg konkrétabban, mert így erre nem lehet válaszolni. Nem osztom egyáltalán. Az institút véleményét meg aztán végképp, nem? Akkor már inkább lőjük szét mindent. Rakjunk el egy szetet. Hát ha ezek közül lehet választani, akkor lőjük szét mindent, de igazándiból nem akarom szétlőni őket. Tök egyszerű, ami le van már gyártva, az le van, így járt. Ne csináljunk több robotot, mert minek? Az egész robotgyártást szüntessük be. Ami már elkészült, hát Istenem. Ennyi a véleményem a robotokról. Lépjünk le innen. Na szavasz verébe. Gonna splatter your brain! They're out there somewhere! Movement detected. Curious. Hostile sensor reading detected. Na, szupermutánsokért például nem kell.
inevitable. Hát a gullokkal igazándiból semmi bajom, csak rondák. És nem szívesen lakok velük egy kupacban, mert rondák, de... Amúgy a gullok igazándiból emberek, úgy nagyjából. Jó, hát sokáig élnek, meg kicsit világítanak a sötétbe. Nem fogom megtalálni, ahova megyünk. Szokás szerint nem fogom megtalálni. Hogy az Istenbe jutunk át a falon? Mert a magasság az tudja. Most mondjatok valami okosat. Hogy jutunk oda be? Don't think I can pick this. Ilyenkor bezzeg csönd van és hullaszál. Amikor egy jó tippet kéne mondani, hogy a faszomba jutunk oda be. Egy tuti tippet. Scanning. Unknown identity. Clearance confirmed. Megint visszaértünk ide. Menjünk ki az épületből, hát a kívülről. Köszönöm a tippet, ilyesmire gondoltam. Védje meg a faszom. Csak a nyűg van velük.
le fogok aludni. Legalább azt mondja meg valaki, aki ért hozzá, hogy most mi van azzal a játékkal. Tehát gyakorlatilag megtaláltuk a gyereket, és semmi motivációm nem maradt arra, hogy dolgozzak nekik. Most ilyenkor mi van? Vége van a sztorinak, az csá. Vagy még lesz valami. Menjünk be ide. Hogy még bármi fog történni, vagy innentől kezdve arról szól a játék, hogy választasz magadnak egy oldalt, és questelsz nekik, vagy hogy úgy így ilyenkor mi van? Megint nem fogunk tudni oda bemenni. Az baj. Hát, öcsém. Az hogy beszéljek vele, ha ő a fal túloldalán van, bazd meg, de most már komolyan széljek úr az ide. Adjuk is a gecibe az egészet. Mert mindjárt megőrülök. Ott van a fal túloldalán ugyanúgy, ahogy eddig. Bemenni nem lehet, beszélni nem lehet, falon átmenni nem lehet. És egyébként se lehet. Ha lehetne, akkor se lehet. Nem lehet, semmit nem lehet, szar az egész. Olyan helyre mutat a quest, amit nem lehet elérni. Nem jó. Hiába mutat, ott már bementem vagy 5-ször. Sehogy se jó. Jó, én itt elmentem, feladom, ha lesz még annyi energiám, akkor nézzek egy videót, hogy szerintük, hogy a kurva anyámba lehet oda menni. Amúgy meg... Meg nem nagyon látom értelmét, hogy hogyan tovább. Úgyhogy mit kéne még csinálni. Nem is az, hogy mit kéne, hanem mit lehetne még csinálni.
Kihívás az nincs, nem is volt. Előbb-utóbb eljutnánk odáig, hogy tudok lockpickelni. Na, legyetek jók, ha tudtok, a mai az ennyi volt. Az a töménytelen segítséget, amit így beírtatok, azt mind nagyon köszönöm. Kicsit csalódás, szokás szerint. A zero segítség. De hát ez van. Kezdek bele törődni. Na, legyetek jók, ha tudtok.